Jó. Közben jött az info, hogy én itt hiába várok igazából, úgyhogy megcsináljuk szólóban. Ami még viccesebb lesz egyébként. Nem mi a gond? Aki jött volna, az sajnos jelenleg nem tud jönni. Mert közben jött valami. De sokszor leszólóztam már igazából, úgyhogy túl nehéz most sem lehet. Ugye? Toxic has been feljelentett. Hm. Szerencsére erre mindig van egy mentségem. Hogy ilyen problémám lenne. あんたを信じるよ A karakterem bízik bennem, és te? Én jobban, mint a karaktered. No. Némi hit a chatben. Hát igen, ezért kellett volna már rég ledarálni mindent, Emily. Szégyeld magad. Az a baj, hogy nálad a chat az aktívabb, mint nálam. Amúgy. Ez az én kicsi titkom. Szóval, Nem árulom el. ez nem tetszik. De mindegy. Annyi a legjobb, hogy így, hogy nem kóban vagyok, nem kell rohannom, mert nem fog letarolni az a kedves béka. De azért félek. せい これが海山を滅ぼした力風の恩人身の程をわきまえよ。はったあってやっ Végül is a mélyvízbe kell dobni az embert, nem? Ami nem meg, az megerősít. Kivel a weekly boss-t, az megölgeci. Igen. Általában. Főleg, hogyha ezzel kezdek. Mondjuk nem hiszem, hogy színyóra könnyebb lett volna igazából. Telefonon győzted már? Szólóban többször is mindegyiket. De ahhoz hozzá vagyok szokva, úgyhogy az nem segít. Milyen fegyvered van? Az összes. 剣に誓ういざ勝負風の行く先をうわっつはっ逃げ道はありません愚かな Szerinted hány óráig leszek itt? Nem sokára elérem a második fázisát, amúgy az egész jó. Hogy a piros néninél van a hal. Igen, a piros néninél van a hal. Akkor az, akivel most vagy, no? Igen. Na, Ő jó, Beidó. ezt is tudom. Igen, én nagyon értek a Genshin Impact-hez, játszottam vele kb. Egy óra szerintem. Egy óra meg voltam. Meg volt igazából, mert akkor már kipróbáltad, ha ott jártál. 風を知れせいふっほれよっ大地の踏んでは静まらぬ。いざはっ Annyira szeretem, amikor fázisokat vált. 全ての演奏 Nem mehetsz elég messze tőle, akkor is el fog találni. Ha ilyen jól helyezkedik el, mint most. Mennyi idő kivinni kb. A story mód? Story módban... Hát ott csak az első fázisa van meg, ha jól emlékszem. Úgyhogy viszonylag gyorsabb. いざ勝負 Hogyha a ő questjéről beszélünk. 風の行く先を Közben követőni a story módot. 見切りました Persze. Kaja, megcsinálom. 前もみちが稲光すなわち永遠なり Most nem halok meg, akkor 風の sose. 神我らを導きたまえさ さ
Ja? Vagy te ott vagy? Nem is hallom a zenét. Nem, ha... Ja, igen. Hát hogy halljam azt? De olyan rossz. Ez az egyik legjobb boss zene. Várjál, nem hallom. 炭になるがいい Ah, けなどもめ baj, vamos, innen! 風を知れはっし Na, jön a harmadik fázis, egyszer csak meg lesz. いざ Még a végén belejövök. Vagy nem. 行こう この地が貴様らの墓場となる Szerencsém van amúgy, hogy pont nem Hydro. Ezt nehezebb lenne dodge-olni. Főleg, hogy jelenleg nem sokat dodge-olok. 千年の怒り裁きの雷とその身に受けるがよい Nani? せいはっ見切りました無我の境地 Ott már mikor? Na, az nem lesz, köszönöm. Minecraft? 無臭 剣に誓う Taring, nem? Jó, Taring. 終わったのか Ez nem lesz jó. いざ Engedj már el. De ha én ezt végig csinálom. Olyan, mint hogyha most kezdtem volna amúgy az egészet, pedig nem. Szedd már össze magad, légy szíves. Hát köszönöm. Igyekszem. Elég rosszul, de igyekszem. Shinobi Strikerbe streameltem le egyszer úgy 2 órát, hogy nem volt egy vinem sem. Elég gáz. ユーザは山岳を知らず 私は De ezt nem hiszem el. 晴らす 風の赴くままにまだ Hát nem tudom, a LoL-t ismerem, hogy létezik. Tudom minek a rövidítése, de azzal se játszottam. Ó, most látom, hogy közben meg már tudna jönni. Jókor mondja. Elérhetővé teszed magad. Hát... Meglátom. Ha a következő karakterem meghal, akkor igen. 行こうマイヤ Így mondjuk elég hamar lesz. Ha még sokat bakizok. A baj, már túl sokan hiszünk benne, úgyhogy ezt nem engedheted meg magad. Amúgy igen. Már fel vagy ruházva. Néha odaverek neki, Hát, aztán nem adunk kapit. elfutok. Legalább most látom a halat. Így hiszem meg. Oké. Azt hiszem szabaddá tettem magam. Na, hát ennek még van egy csomó HP-ja. Hát nem ennél a bossnál, ennél az nem számít, elhiheted. Tudod mi a baj? Mindenki hisz bennem, csak én nem. Elkövetted azt, amit nem szabad.
Feladtam. Fela. Hát ez van, most játszok először Várjál, PC-ről. oké. Elvert mindenkit, adjál már! Jaj. Meglettem alázva, oké? De el fogom érni azt a pontot, mikor ez lenni fog PC-ről is, nem csak telefonról. Így van, ezt mondom én is, az a baj, hogy feladja. Fogok Látod, még egyet próbálkozni, de ez egyelőre sok. Úgy jó lesz, hogy íjást akarok vinni. De azok meg mindig a halálba ugrok inkább. Ez érdekes menet lesz. De ha így sem jön össze, akkor úgyis a healeremet viszem. Majd Diluc Carry. Meglátjuk, kit hoz a társam. Hát úgy az első szakaszomban belettem alázva. Úgyhogy nagyon tetszik. Nagyon élvezem. Teljesen nekem való. Hát jó, mondjuk én mondtam, hogy lehet rajtam nevetni, mert ez Az ilyen. olyan noob vagy. Hát PC noob, igen. Hát nem tudom. Kezdek kételkedni benne, hogy telefonon akkor a mester lenni. Hé, felvettem, ahogy lealázom szólóban a zsát, jó? Bármikor felveszem neked, ahogy megcsinálom telefonról. De nagyobb a kép, nem? Nagyobb. És ezen láttam pókhálót is. Most akkor helyesbíts, hogy nem a tévén. Nem a játékban. Láttad ezt a pókálót? Miért kötsz belém mindig? Nem elég, hogy eltaposott egy ősi több ezer éves béka? Ami sárkánynak van mondva, de még a neve is békát jelent? Pedig az már öreg. Hát egy kicsit. Bottal kéne járni. A gazdája se jár bottal. De van oszlopa. Az avatárodnak melyik kék a haj? Azért, mert nekem ez jött be leginkább, amikor elkezdtem csinálni elsőnek avatárt, aztán tartani szeretném magam hozzá. Akkor véletlenül is a kopizol engem. Nem, viszont így nagyon jól jött ki, amikor kék hajat kértél. És pont ugyanaz az árnyalat tetszett meg, amit én használok. Le sem tagadhatnál innentől. Vagy azért minden előnben rajta lesz. A Szent Királyból esetleg megkínálhatlak? Nem kérek, köszönöm. Miattam. Mert én ilyen istenkáromló vagyok. Boddás. Igen, már másodjára lépem át. Emily ezt a hajszínre írtad? Én is gondolkodtam hogy egyébként, hogy pont úgy néz ki, mint hogyha direkt lenne De én is azt a hittem, direkt hajszín csinálsz. választás, de ez véletlenül jött ki ilyen jól. De így még jobb. Esküvén is azt hittem pedig. Vagy én rólad másolom a hajszínt a saját avatáromhoz? Nem az, hogy másolod, hanem hogy be akarsz illeszkedni. Ne haragudj, az én avatárom úgy az alapkinézete előbb meg volt, mint a tiéd. Úgy pár évvel. Ez nem az első rajzom az avatáromról, csak hogy tudd. Ja. Öreg mondtam.
全ての怨嗟を払う時なり。Minden időknél szoktam fel. Én mindent szoktam kell. Nem tudom, feltűnt-e. De remegnek az ujjaid rajta. Ja, azok csak az elvonási tünetek. Jami. Nem haldoklom teljesen. Ez egész jó. いざ Csak félig haldokol. Igen. 風を De ez mindjárt változhat. せい Hagyjad neki, fog meg. 誠に Igen, dodge-olni nem kell. はっ隙を見せるのはほんの一瞬だ 土に帰れ。 行こうしいざ Ó, pont ilyenkor kell elbújni a föld alá, köszönöm. 行こう風の赴くままにふっよっうわ終わった Ez is egy one shot volt. 行くぞいやここより弱滅の時。大地の憤怒は Oh. 静まらね Látod, ezt azért kell közösen csinálni. Végre valami eredmény. Ugye? Hát csak az a kérdés, hogy mennyire szívtuk meg eredményben. Mármint... Lili megcsinálta. Ó! Hát ez egy nagyszerű darab. Ez jó tudsz? Nem. De Még azért 5 csillag? megtartjuk. Az 5 csillagos, az sok nem. Hát 5 csillagos igen, de a statjai nem a legjobbak. Mondjuk úgy. És ez sem Claymore. Ez neked is íjnak néz ki, igaz? Hát eléggé. Szomorú. Miért nem az? De. De nem annak Hát kéne ott van. lennie. Ja. Emlőpálcika? Odaadnám azt a kalapot, Emily, esküszöm neked. Nincsen trid? Sajnos nincs. Amúgy kajak odaadnám neki. De így reménykednem kell, hogy majd kritre megy minden, és akkor mehet Bédóra az a kalap. Esetleg. Na ide viszont biztos Ginnel fogunk menni. Óvatosan, jelenleg ilyeneket nem szabad csinálni. Legalábbis az utcán, ha látnak. Látod, én nagyon kreatív embereket ismerek. Nekem valamire arra a kalapról nem ez jutott eszem. Miért nem? Lehet velem van a baj. Igen, egyébként. Nagyon gáz vagy. Már nem azért. Jaj. Most jön a szinyóra, és... Ez nem lesz szép. Igen, még mindig lehet nem szép. Ennél rosszabb. Erősebb, mint a koronavettörvény. Vágod? Tudtad ezt? Hát... Van, aki képes erre. Mm. Mm. Látni fogod a halat, van egy jó hírem. Mindenki látni fogja a halat.
Látod azt a barna ruhásat? Igen, látom. Ő a gazdája annak a csúnya békának, akit az előbb vertünk el. Akit az előbb hősiesen a földbe aláztam. Érem vissza a telefonomat. 震えてるじゃない。極寒のせい？ Palocska! 恐怖？ 氷の呪文の温度邪魔させない。 Igen. 肝炎に落ちなさい。憲兵、恩を断つ。 A szenyóra azt hiszem, hogy annyira ijesztő, de... Ez a rohadt hideg a szobában egy kicsit ijesztőbb, mint ő. Fázom. Nem ebben a szobában, a játékban. Na, azt nem fázom, akkor baj van, nem. Ez a meleg. Amúgy lehet nem kéne a másik elől felvennem minden pillangót, amit látok. Vagy legalább ő menjen vele valamire. De hát aki kapja, marja. Amúgy igen. Jaj, ez így nem lesz jó. Látom, forrósodik a hangja. Igen. Tűzvarázsló! Még koncertet is kapunk közben? Minden. 風の神よ。わっやっわめきなさい。豪華の法要。決闘せよ。行くぞ。 Majd már duett. わめきなさい。それ。それ。せい。 De ahogy nem hinnéd el, hogy ilyen nehéz legyőzni egy molylepkét. これはねよ。これが海山を滅ぼした力だ。 Hát ideje lenne elkezdeni. Egyébként. Na, nem azért. Következőnek megtanulhatnád ennek a zenének a szövegét. Opera. Kb. Berállnak a szövegét, ami jön. Aha, miért is ne? 決闘せよ。 Dehogy is nem. 全員。 Ez nem lesz szép. Ez nagyon... Na,
Ha ezt elomulott. いらないの。 Valamelyik miatt meg lesz keresve ez a zene. Természetesen csak miattam. Azért ne legyél nagyra magaddal, már meg ne haragudj, én vagyok a vendég. Akkor viselkedjél.
風の神我ら導きたまえ逃げ道は風よ心配無用よく見ておけお道は知らなく惜しみ風の行く先を全て燃え尽きるまでいざこの程度の傷我がの方よ魔女と砂漠のイカズチここより弱滅の時痛くてもやめないわよ剣に近い